Döntéseinknek kivétel nélkül következményei vannak. Előre vagy visszafelé haladsz. Építed magad, vagy rombolod. Minden apró döntés, amit hozol, számít. Azok is, amelyeket félsz meghozni. Ne hibáztasd magad azért, mert a rövidebb utat keresed. Ez egy normális emberi viselkedés. Mindig a rövidebb utat szeretnénk megtalálni az eredményességhez, a sikerhez. De a kiemelkedő eredmények mögött igenis mindig göröngyös az út. És ez szabályszerű. De amikor reggelente felébredsz, és belenézel a tükörbe, akkor kit látsz? Mivel áltatod magad? Mit ígérsz meg önmagadnak? Ki leszel aznap? És betartod? Vagy hazudsz önmagadnak? Hazudsz a szüleidnek, a barátaidnak, a párodnak, de nem veszed észre, hogy közben végig magadnak hazudsz. És nem hiszel a saját szavadban. Pedig, hogyha egyedül vagy, és nincsen semmi, csak te, akkor melletted már csak a szavad tud állni. Az, hogy mit ígérsz magadnak, mit mondasz meg magadnak. Az emberi elme nagyon érdekesen működik. Mindig megmagyarázzuk magunknak, hogy miért nem csinálunk meg valamit. Megmagyarázzuk magunknak azt, hogy miért igaz, amit mi igaznak gondolunk, és el is hisszük. Elhiszed azt, hogy igaz a hazugság, amit magadnak folyamatosan mondasz, de ezzel csak a saját pozíciódat és a saját erődet gyengíted. Azt az életet fogod élni, amit magadnak építettél fel, vagy romboltál le. Alapvető emberi tulajdonság, hogy mástól várod a megoldást. Mindig a védőangyalodra támaszkodsz. Ő majd úgyis megvéd, majd úgyis elhozza nekem a lehetőséget. Álmodozol arról a pillanatról, amikor minden egyenesbe kerül és az öletbe hullik, amire mindig is vágytál. Hadd áruljam el, ilyen nem lesz. A szerencse kizárólag akkor jelenik meg életünkben, ha megérdemeljük. Néha azt hisszük, hogy tudjuk, mi történik velünk, de aztán kiderül, hogy valaki átírta a forgatókönyvet. Még nem ébredtél rá, hogy az író te magad vagy. Te magad vagy a saját védőangyalod. Amint tudatába kerülsz annak, hogy csak te vagy a felelős minden megtörtént és meg nem történt eseményért, hidd el, erőre kapsz. A sors akkor állít minket nagy döntések elé, amikor a legkevésbé vagyunk felkészülve rá. Ilyenkor derül ki, hogy elég bátrak vagyunk-e, hogy kezünkbe vegyük életünk irányítását. Legyél te életed vezetője. Én is a nehezebb utat választottam, a felelősségvállalás útját. Felelősségvállalás tetteimért. Ami persze áldozatokkal jár. A családtól ellopott pillanatok, a barátokkal töltött idő, a saját hobbival való foglalkozás. Másfajta tevékenységektől vettem el az időt. És ha belegondolok, akkor a lényeg az mindig az volt, hogy amit magamnak mondtam, az olyan volt, mint egy szentírás. Nem lehetett megmásítani. Hogyha én megígértem magamnak valamit, akkor az úgy lett és pont. És az agyamnak be kellett bizonyítanom azt, hogyha mondok valamit, akkor az nem opció, hogy nem úgy lesz. És innentől kezdve, hogy én elhiszem, a tudatalattim elhiszi, már nem kérdés, hogy képes vagyok rá. És ennek köszönhetően sikerült felépítenem egy nemzetközi vállalkozást, aminek az alapjait már 22 éves koromban elkezdtem letenni. A felelősség és az alázat útját válaszd. Felelősség, amit a tetteidért vállalsz. Alázat önmagaddal és a céloddal szemben. Az fog téged elvezetni a szabadsághoz. Találd meg az erő és a hatalom forrását életedben, ami nem más, mint a saját szavad. Ha már a legkisebb dolgokban sem bízhatsz a szavadban, akkor ne várd, hogy nagyobb dolgokban képes legyél eredményt letenni az asztalra. Megtanulni ezen képességeket egy folyamat. Ez csak az első lépés ahhoz, hogy ráébredj, az életnek van egy másik oldala, amelyet még fel kell fedezned. Ez egy másik folyamat, amely a felszín alatt zajlik. Én nem alkudozom magammal. Majd holnap megcsinálom, ehhez most kevés vagyok. Számomra a halogatás nem opció. Ne engedd, hogy lankadjon a kitartásod. Ébredj fel. Én is gyártottam a kifogásokat, hogy miért nem kelek fel 6-kor, miért nem csinálom ezt, miért nem kell ezt meg azt megcsinálnom. De hidd el, ez a legnagyobb ellenséged. Amikor önmagadnak hazudsz, hogy miért nem vagy rá képes. Légy őszinte önmagaddal. Kifogásokat gyártani mindenki képes. Az élet viszont az erőfeszítéseket díjazza, nem pedig a kifogásokat. Amikor a kifogások mögé bújsz,
valójában elkezdesz önmagadnak hazudni. Ha úgy érzed, hogy nem ott tartasz az életben, ahol lenned kéne, akkor valami hiányzik. Nem sok, csak az a fránya első lépés. A cselekvés. Hogy tegyél azért, amit szeretnél megvalósítani. És ne csak tegyél, higgy is önmagadban. De hogyan? Mondd ki, higgy a szavadnak, és élj a szavad szerint. Cselekedj úgy, ahogyan mondod. És akkor varázslat fog történni. Ezért mondom, ha csak fél órával kelnél előbb, ha csak fél órával többet dolgoznál önmagadon, akkor igazán képes lennél a következő szintre lépni. Ha csak ennyit megtennél, akkor nem álmodnád, hanem részese lennél.